Én is lakom itt. Addig megválaszolsz, hogy ne legyen itt. Még én is választom, nyugi. Megvan. Nem választom. Jó, azt lejátszottam, hogy mindent haszkodom. Legyél jó. Használd a medkitet. De nem hozok medkitet. Miért? Most hozzá a medkitet, fiam. Fiam, hozzá a medkitet. Nem. Давай я писать не. Mehet? Nem. Fiam. Nem tudom levinni. Medkitet használsz, fiam. Nem tudom Én elkezdeni a videót. Nem baj. De baj. Ölj meg. Jó. Давай, hova is? Jó, de ez erre való. Azt teleportálj vele. Gyere ide. Hol vagy? Ölj meg. Menjél sniperjeire. Kimegyek balra, bemegyek, azt csinálom, mint hogy lefagynék. De bal vagyok. Még választom. Are you serious? Még választom. Oh. Van egy néző, vagy megetni. Három meccs lesz ebbe. Fejlesz már ki. És most sem hoztam medkitet. Ajja. Lefogyasztottam saját magamat. Akkor gyere ki. Olvasz ki magad. Pedig sebeztem. Na már most egy kilép.